Hogy leállít. Gyere be. Nem, értem. Adriánnak eddig 1-0. Nagyon kapusnak te menni. Kaput viszont. Dominik kaput. Elbaktad. Adrián, te állsz, nem állsz. Én nem állok be, én kamerázok. Akkor azt adom neki. Adrián, csak a kaput venni. Akkor arrébb. Klasszikát és a rúgéttel, ahogy volt. Nem tudom. Adrián, oda a kamerát. Nos hát gyerekek, most fog Adrián rúgni. Én ide állok. Itt van Adrián. Hoppá, felé ment. Na most ide hozzá Adrián. Eddig 1-0 mindenkinek, vagy 2-ből, most én nekem rúgni. Úgy érzem ezt. Most Adrián videózol, jön Laci rúgni. Adrián, ide a kamerát. Na most azt. Nem is át, nem is előtt. Cikeskedjünk. Felé. Hát pedig elmondanám, hogy itt most jövő hétvégén lesz a Kaktusz TV-vel egy videó. Aztán kapufa kihívás, mert előző kapufa kihívásban elég szépen kikapott. Aha, mennem kell a labdáért. Várjál, itt a kamera. De ne nyújj el a kamerába. Mutasd a fejedet. Adrián, engem vegyél. Meghalt. Most hát gyerekek, próbáljuk meg belőle. Kurva jó a kapus, basszus. Elüsse, Laci. Adrián, sem rendesen a kapus venni, és így nézd. Szegény gyerek meghalt. Most jön a negyedik löbés. Passzol, jó. Nos gyerekek, most az a rossz, hogy Lacika elég rendesen bebaszta. Hát de most Adriánt nézzük. Gól. Gól. Adrián, most te állsz be.
Te! Szép. Na. Mert mindig én veszem. Mi van? Igen. Adrián utolsó lövésnek. Na most én rugok, Adrián megfogja. Na és én most ezt berugom. Én egyet berúgtam. Ja igen, meg kettőt kell rúgnom nekem. Na én egy kör. Nekem eset. Nekem kettőt, nekem egy. Még egyet kell rúgnom majd. Adrián, müskedik, azt egyet, aztán... Rúgjad! Én már nem rúgok. Ballal rúgjam, győzelem jelé. Nézzük meg a labdát. Jó érzed. Nem bírok rúgni. Olyan lábam lenne, én se tudnám. Aztán még szerintem lesz egy kapukos hívás. Nem, utána nem lesz. Utána elköszönünk. Ott a cipő, sínye! Kettőtöknek kell lőni. Nekünk? Hol van? Akkor most mi jövünk, nem? Hányat lövő? Fogd meg. Én veszem az egészet. Hányat lövő? 3. Vagy nem 3, aki először berúgja, és aki utána nem, az kiesik. Na gyerekek, én utcsó lettem, ez nem jó. Udvarodik a gatyát, szerinted befogod. Múlt felbegyort. Vagy tényleg, hogy azzal, tényleg fogtál. Nem. Aki nem rúgja be, és utána berúgja a másik, az már azért. Berúgtad? Berúgtam. Én szoktam, mehet még egy. Nem, el kell köszönnöm. Fogd meg, el kell köszönnöm. Még maradt 400 Kettő. Nos, gyerekek, szia! Köszönöm a figyelmet, légy lájkoljátok a videót, ne felejtsetek el feliratkozni, én Dávid voltam, sziasztok! Állítsad már, azt a videót!